Sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornán! Most egy nagyon-nagyon izgalmas vlog videót szeretnék nektek elindítani. November eleje van, és majd Samunak anyukája is, az ő párja november közepén, vége felé fog néhány hétre hazautazni, és arra gondoltam, hogy rögzíteném ezt az időszakot, illetve a velük töltött pillanatokat. Samunak az anyukájának, akit nevezünk innentől Editnek, hiszen ez a neve, szintén ebben az időszakban fogja a születésnapját ünnepelni, és arra gondoltunk Samuval, hogy valami izgalmas ajándékkal meglephetnénk, és nézelődtünk, hogy mi lenne olyan, ami szuper, hasznos, izgalmas, nincs neki, mindig is szeretett volna, és akkor így esett a választásunk egy Kindle-re, mert régebben is látta az enyémet, és nagyon-nagyon tetszett neki maga a kijelzője, nagyon jó rajta olvasni, de kicsit sokalott az árát, utána annyiba maradt a dolog, és én pont így, amikor gondolkodtunk rajta, akkor jutott eszembe, hogy jaj, hát ez egy szuper ajándék, és sikerült is találnom egy oldalt, az a neve, hogy Kindle Kuckó, ahol ilyen újra csomagolt, Amazon által refurbished, azaz, hát mondhatni felújított, de általában ezek olyan készülékek, amiket valaki egyszer megrendelt a nagyvilágban, utána pedig valamilyen okból, vagy nem tetszett a színe, vagy kapott egy másikat, vagy nem megfelelő típust vett, visszaküldte. És ezeket a készülékeket ugye ilyen formában az Amazon árusítja, és így jó néhány 10 000 forintot lehet rajta spórolni, és ez egy reklámmentes 4 gigás, 10. generációs, 2020-as Kindle, tehát az van benne. Még nem kapcsoltuk be, és nem kezdtük meg a készüléknek a beüzemelését, de majd ezt is meg fogjuk tenni, hogy Editnek már igazából csak olvasnia kelljen, úgyhogy szerintem ennek nagyon-nagyon fog örülni. Egyrészt ugye nagyon gyakran szokott egyedül a tengerparton csak úgy meglenni, mert hogy alapvetően Portugáliában élnek, akik régebb óta követnek, azok biztosan tudják, voltunk is náluk, illetve többször meséltem már, és hát azért így utazás során, főleg, hogyha csak valaki hátizsákkal megy, akkor túl sok könyvet magával hozni, vinni, így a két ország között nem igazán érdemes. Egyrészt ugye rengeteg helyet veszel, másrészt pedig súlyban is azért, hogyha több könyvről van szó, azért az igazán problémás. De hát látjátok, hogy ez egy nagyon vékonyka, mondjuk telefon súlyú kis készülék, amire több száz darab könyvet lehet ugye felrakni, megvásárolni, és majd megpróbálom kitudakolni úgy Edittől, hogy milyen könyveket szeretne úgy olvasni, anélkül, hogy rájöjjön, hogy mit szeretnék én ezzel az információval, úgyhogy majd megmutatom nektek, hogy mit szól hozzá Edit, és hogy mennyire fog neki örülni. A linket, hogy én hol vettem, beteszem nektek, és nagyjából ilyen 40-48 000 forintba került ez a változat. Az olyan darabok, amiket ugye más üzletekben lehet megvenni, és nem ez az Amazon által felújított vagy újra csomagolt típus, az pedig ilyen 65-60 valahány ezer forint, úgyhogy azért ez egész jó kis kedvezmény, mert hogy az én darabomat, ami nekem van, azt szintén használtam, vettem. Én azt konkrétan a Vinted-en találtam meg, 30 valahány ezer forintért árulta egy lány, és úgy voltam vele, hogy igazából most nem különösebben zavar, meg hát egy Kindle nem tud annyira nagyon használt lenni, és hát amikor megérkezett, akkor konkrétan majdhogy nem vadonatújnak nézett ki, és azért is választottuk ezt a 10-est, mert hogy nekem ehhez van néhány tokom, illetve néhány kiegészítőm, amit azt hiszem, legalábbis az internetes leírások alapján szintén lehet hozzá használni, úgyhogy már alig várom, hogy átadjuk neki. És még így, ahogy teltek a napok és a hetek, és ahogy így alapvetően Edittel is beszélgettem, és többször javasoltam már neki, hogy mi lenne, hogyha valamilyen social felületre, tehát Instagramra, TikTokra, vagy akár Facebookra rakna fel azokról a csodás helyekről, ahol ő él, mindenféle kis videót, vagy fotót, akár csak egy képleírással, tehát hogy nem feltétlenül kell ezekben a videókban beszélni, mert hogy szerintem lennének rá úgymond vevők és nézők és olyan emberek, akikkel esetleg így unalmas pillanataiban tudnak kommunikálni, beszélgetni, vagy tanácsokat így megosztani arról a helyről, ahol ő van. És tetszett is neki ez a gondolat, de ezt már ugye néhány évvel ezelőtt is felhoztam neki, és meg is próbálkozott így a fotózással, videózással. A fotók, amiket készített, azok nagyon-nagyon szépek, gyönyörűek, viszont a videók azok hagynak némi kivetnivalót. Hát egyrészt a minőségük, meg kicsit olyan rezgős a felvétel, és hát
beszélgettem Samuval, hogy szuper lenne, hogyha tudnánk neki valamilyen telefont venni, vagy biztosítani, és én magam, ugye, aki egész sokat szokott videózni, nagyon-nagyon szeretem az iPhone-nak a minőségét, már egészen nagyon régi generációtól kezdve, tehát a 6-estől és az 5-östől, már nem is tudom, mi volt a megfelelő elnevezésük, én nagyon szerettem a videóknak a minőségét, és a képeket is. És akkor úgy voltunk vele, hogy megnézzük, hogy ilyen használt fronton mit lehetne találni az interneten, és van egy olyan csoport, ahol én már évek óta benne vagyok, és csak lányok vannak benne, ilyen kisebb pár száz főt számlál, de nem is az a lényeg, hanem hogy ott feltettem a kérdést, hogy van-e valakinek eladó iPhone-ja, amit szeretne az én részemre ugye biztosítani, és akkor ott volt egy lány, aki ajánlott egy készüléket, már is megmutatom nektek, mert szerintem nagyon-nagyon jó minőségű, és egy jó darabot sikerült igazából kifognom. Többen is írtak, de árérték arányban ez volt az, ami szerintem Editnek tökéletes lesz. Ez egy 64 gigás iPhone 11, egy fehér változat. Rögtön megmutatom nektek, mert egyébként bekapcsoltam, és úgy nagyjából megellenőriztem magát a telefont, hogy néz ki, de a leírásban mondta, hogy csak egy picikét itt-ott látszódik rajta ugye a használatnak a nyoma, de semmi más probléma nincs vele. És mivel én már ennek egy régebbi változatát is nagyon szerettem, tetszettek a videóknak a minősége, így úgy voltunk vele, hogy ez szuper lesz neki, úgyhogy ezt is kiválasztottuk, és képzeljétek el, hogy pont jött Szegedre ez a lány, és megbeszéltük, hogy az Árkádban fogunk találkozni, találkoztunk is, át is adta nekem a készüléket, ajándékba kaptam 2 tokot is tőle, amit még soha nem használt, és mikor ott így beszélgettünk, akkor kijött az anyukája, illetve ugye a kislányával volt még együtt, és mikor befejeztük a beszélgetést, akkor az anyukája mondta, hogy hát ő tudja, hogy én ki vagyok, és akkor nagyon aranyos volt, a lánya egyébként nem tudta, és akkor neki mondta, hát ő a YouTube-os tündérkert, és hogy ő nagyon szereti a videókat, és a recepteket, és minden ehhez hasonló, úgyhogy nagyon-nagyon cuki volt ez a kis találkozó, úgyhogy nagyon jó helyről sikerült ilyen szempontból ezt a készüléket beszereznem, nagyon örülök neki, úgyhogy ez lenne majd így Edith születésnapja kapcsán a kis meglepetés, és mivel csak néhány hétre jönnek haza, így arra gondoltunk, hogy tartanánk egy kamukarácsonyt, és ezt is szeretném nektek megmutatni. Ez a kamukarácsony annyit tesz, hogy még így november végén fogunk egy ilyen kis... Hát nem teljes egészében karácsony tartani, de mi annak fogjuk nevezni, tehát nem fogunk külön díszítgetni, és nem is fogunk annyira komoly karácsonyi menüvel előállni, de valami majd biztosan készülni fog. A lényeg, hogy szeretnék erre az alkalomra néhány ilyen kreatív, hát ilyen programot kitalálni, például közös mézeskalács díszítést, amihez én előre elkészíteném a mézeskalácsokat, illetve az írókákat, és szeretnék valamilyen játékokat, ami keretén belül lehetne ilyen kis zsákba macska-szerű dolgokat nyerni, amik nem feltétlenül nemhez kötöttek, tehát hogyha bárki megnyeri, annak az hasznos lehet, vagy legalábbis használható lesz számára. Úgyhogy ezt majd szeretném így kitalálni, és remélhetőleg nektek is meg fogom tudni őket mutatni. Ami még szintén erre a kis kamukarácsonyra így az eszembe jutott, az nem más, mint hogy lehetne ilyen kis fotósarkot is készíteni, amihez már begyűjtöttem néhány kis kelléket, tudjátok, ilyen papír kelléket, amit így magatokhoz tudtok tartani, és az elkészült fotókat itthon én ki tudnám nyomtatni, és egy ilyen kis mini albumot lehetne belőle készíteni, amit Edith ugye így könnyedén haza tudna vinni Portugáliába, mert azért ilyen óriási, nagy, nehéz ajándékokat, főleg csak egy háti zsákos utazás során azért nem olyan könnyű elszállítani, úgyhogy nem egy kerékpárra gondoltam, mint ajándék, hanem csak ilyen kis kedves dolgokra, illetve alapvetően nem szeretnénk külön ajándékozni ezen a napon, hanem csak így együtt töltünk egy délutánt, estét, készítünk forralt bort, meg ezt-azt, valami egyszerű, de különleges kaját, és akkor még ezekkel a kis extra programokkal szeretném őket úgy szórakoztatni, úgyhogy remélhetőleg jól fog sikerülni, és olyan lesz, mint amilyenre gondolok és számítok, illetve remélem az ajándékoknak is örülni fog. Amit így még játék szempontjából fogunk tudni vinni, az egy újdonság, ami
néhány nappal ezelőtt, 2 nappal ezelőtt érkezett meg. Ez egy ilyen VR headset, ami mindig nagy sikert szokott aratni így az idősebb generáció körében is, és nagyon szoktak örülni, hogyha megmutatjuk nekik a különböző, hát ilyen egyszerűbb játékokat benne. Tudjátok, ilyen virtuális valóság is lehet benne, akár hegyet mászni, vagy egy ilyen vidámparkban, egy ilyen hullámvasúton végigmenni, és így nem mondom azt, hogy megszólalásig hasonlít a valósághoz, de egy nagyon-nagyon jó pofa szórakoztató élményt tud nyújtani úgy az egész családnak. Nekünk már régebben is volt egy ilyen készülékünk, és azt néhány hónappal, nagyjából egy évvel ezelőtt az anyának adtuk, mert ő nagyon-nagyon szereti és sokat játszik vele, úgyhogy már vártuk ezt az újabb típust, hogy így magunk is tudjunk vele játszani, vagy hogyha pedig ilyen családi események vannak, akár oda is el tudjuk magunkkal vinni. Úgyhogy azt is biztosan fogjuk magunkkal szállítani, illetve van néhány társas játékunk is, ami könnyebb, egyszerűbb, gyorsan felállítható, úgyhogy remélhetőleg arra is lesz majd idő, hogy azokat ki tudjuk próbálni, és akkor játszani egyet közösen. Úgyhogy egyelőre ennyit, az ajándékokkal megvagyunk, a szükséges dolgokat, amire gondoltam, azt berendeltem, majd akár közösen kigondoljuk, hogy mi legyen a menü, és majd azt is megmutatom nektek, úgyhogy remélem tetszeni fog nektek is majd ez a videó, legalábbis annyira, amennyire én emiatt izgatott és boldog vagyok, úgyhogy megyek is, és nem tudom mikor, de egy következő kis epizóddal, résszel majd jelentkezem. Na, itt is vagyok a felkészüléssel. Először ugye Editnek a születésnapjára, illetve hát az ő fogadásukra kezdtem el előkészíteni a különböző recepteket. Itt egyébként most, majd a videóban kifejezetten ezeket az ötleteket, mit hogyan készítettem, mit honnan szereztem be, mit hol fogtok megtalálni, részre szeretnék igazából kitérni, és látjátok, hogy ismét tépett húsnak álltam neki, viszont a múltkorival ellentétben ehhez nem ilyen alma cidert használtam, hanem sört, egy ilyen világosabb búzasört, bármilyen sört használhatok hozzá nyugodtan. Hogyha nagyon részletes elkészítési folyamat érdekel benneteket, akkor egy régebbi ilyen karácsonyi készülődős tartalomban megtaláljátok, ugye az alma cideres változattal, viszont ennek a videónak is a leírásában meg fogjátok találni a pontos arányokat. Először a húsokat ilyen nagyobb darabokra vágtam, ismét lapockát vettem, 2,2 kiló nagyjából, és sóztam, borsoztam kevés natúrolajon, tehát nem ilyen ízesebb olívaolajon, hanem egyszerű szőlőmag olajon lepirítottam, majd pedig elkészítettem hozzá ezt a kis lét, amiben ugye a sör, egy ilyen leves alap, zselé, vagy kocka, ki minek szeretné nevezni, illetve különböző fűszerek voltak, ezzel nyakon öntöttem, és ilyen 160 fokon nagyjából 4-5 órán keresztül sütöttem, úgyhogy innentől kezdve erre nem igazán kellett ránézni, ez egy ilyen ideális vendégváró receptecske szerintem, és elég sok is lesz belőle, úgyhogy kiadós, nekem nagyon tetszik, és itt láthatjátok, hogy még előző nap neki kezdtem magának a tortának, a krémjének az elkészítésének. Ez egy pisztáciás, mandulás, fehér csokis ganás, amit egy külföldi bloggernél, ilyen recept és mindenféle finomságokat készítő tartalomgyártónál találtam, és egy picit módosítottam, mert hogy nekem nem volt annyi pisztáciám, amit ez a recept igényelt volna, de úgy voltam vele, hogy pisztácia, mandula, hát úgy nagyjából helyettesíthető, hogyha nem is színügyileg, de úgy natúr, kellemes ízű mindkettő, és akkor fogtam, ledaráltam ebbe a mixerbe, teljesen krémessé, majd pedig jöhetett a tetejére fehér csokoládé, ezt felöntöttem felmelegített tejszínnel, lehet ízesíteni mindenféle extrával, raktam bele vaníliát, és hogyha nem szeretnétek, hogy egy picit is darabos maradjon, ami szerintem jól áll neki, akkor át lehet engedni egy szűrőn, nagyon szép, halvány, zöldes árnyalata lett. Szerintem, hogyha a dupla mennyiségű pisztácia lett volna benne, akkor még szebb lenne, és ahogy említettem, ezt előző nap állítottam elő, és beraktam a hűtőbe, mert hogy ennek minimum egy éjszakát bent kell lennie, ahhoz, hogy szépen ki lehessen habosítani. Itt pedig már rá is térhetünk a piskótára. Egyébként ez az egyik kedvenc piskóta receptem, viszont egy kicsit ilyen macerás az elkészítése, nem bonyolult, csak némi mosogatással jár egyébként. Először a cukrot a tojás sárgájával ki kell habosítani, ilyen fantasztikusan gyönyörű, jó állaga lesz, és ezt át kell
szépen szedni egy másik edénybe, hogy a tálat tudjuk ismét használni ugye az álló mixernél, hogy a tojás fehérjét is elő tudjuk állítani vele. Hogyha ezzel megvagyunk, a kettőt vegyítjük, jöhet bele a liszt, illetve sütőpor vagy szódabikarbóna, valamint melegítünk tejszínt, nem kell felforralni, ilyen 50 fokra kell melegíteni, és azt is ráöntjük erre a krémes részre, átforgatjuk. Én ezt a nagy mennyiséget 2 részre szétvettem, és ugye ebből vágtam ki a későbbiekben majd a tortának a piskóta darabjait, mert hogy nem volt itthon semmilyen jópofa torta formám, csak egy ilyen állítható karika, de így is megoldottam. Itt pedig magát a gyümölcsös zselét láthatjátok, amit nagyjából fél kiló málnából állítottam elő, pektinnel sűrűsítettem be, nagyjából 5 grammot használtam ehhez a mennyiséghez, de a tasakon is írja, hogy a tasak 20 gramm tartalma 2 kiló gyümölcsnek elegendő, ergo, hogyha fogjátok magatokat, és akkor csak fél kilót használtok, akkor 5 grammot kevés cukorral, hogyha kikevertek, akkor már jó kis vagytok. Én raktam bele kis citromhéjat, illetve ilyen narancs eszenciát, valamint egy kevés vaníliát, hogy azért extra legyen. És miután előkészítettem a piskótákat, szépen lefolpakkoltam, félretettem, valamint a gyümölcszselét is hagytam kihűlni, szintén félretettem, akkor nem maradt más dolgom, mint kihabosítani ezt a pisztáciás ganást, és látjátok, hogy mennyire szuper sűrű állaga van. Ez egyébként habcsővel gyönyörűen adagolható, formatartó, tehát muffinoknak vagy más sütiknek a tetejére is lehet használni, úgyhogy én idén karácsonykor biztosan fogok vele valamit készíteni, mert elképesztően egyrészt jó az íze, nagyon jól el van benne ez az édesség is, ilyen különlegesség találva, de nagyon tetszik benne, hogy egy ilyen darabkás textúrája van, ami nagyon jól illett ehhez a savanykás málnás részhez. Én nagyon elégedett vagyok. Ez egy teljesen kútfőből kitalált koncepció, nem tudtam, hogy fog összeállni, nem tudtam, hogy milyen lesz az ízének a végeredménye. Azért a málna és a pisztácia nem egy hatalmas nagy újdonság, de magukat, ezt a textúrákat, krémeket még nem kevergettem így össze, de áldom az eszemet, mert fantasztikusan jól sikerült úgy, hogy a leírásban mindent pontosan meg fogtok találni. Csak úgy, mint az itt látható vizes, ilyen zsemle-szerűségeket, mert hogy ebben nincs ilyen tejtermék, meg nincs benne semmi extra. Egyébként a tésztája is zsírral készül, egyszerű sertés zsírral, és ez valami hihetetlenül puha zsemle. Egy régebbi vizes kifli receptemet készítettem el egyszer zsemle formában, lekentem tojással, megszórtam szezámmaggal, és készen is vagyunk. Belinkelem a kifli receptet, leírom a zsemle receptet, mindent meg fogtok találni, és egyébként este, nagyjából az érkezésük előtt 1 órával kezdtem meg a tortának a véglegesítését, a dekorálását, a burkolását, az ajándékok becsomagolását. Megmondom őszintén, hogy burkolásban egyáltalán nem vagyok otthon. Az első réteg ilyen fehér csokis burkolókrémát láthattátok rajta, utána a maradékot is felvittem rá. Ez a burkoló recept egyébként Bebe Piskótától van. Ezt szeretem a legjobban, mert nagyon egyszerű, és ilyen kezdőbarát, szóval aki szintén nem szokott túl gyakran készíteni ilyen nagyobb volumenű tortákat, szerintem jól boldogulhatnak vele, és láthattátok, hogy maga a díszítésem, illetve a dekorálásom is kicsit inkább ilyen rustikus lett. Vannak rajta hibák, én is látom, de Edith nagyon-nagyon boldog volt. És hát a fő lényeg, ami ugye egy tortánál szerintem a legfontosabb, hogy maguk az ízek, az állagok, azok hibátlanok voltak, úgyhogy elégedett vagyok, és büszke is vagyok rá. És mikor megérkeztek, akkor egy kicsit beszélgettünk, és természetesen a torta az végig rejtve volt, úgyhogy nem is számítottak ehhez hasonló dolgokra. Volt egy kis sütemény, egy kis borocska, meg ehhez hasonló dolgok, de ugye nem tudták, hogy én készültem igazából egy ilyen születésnapi meglepetéssel, úgyhogy nagyon meglepődtek, nagyon örültek, és akkor előkészítettem magukat, ezeket a tépett hússal ellátott hamburgereket, a bucikat lepirítottam, került rá egy kevés vaj, a tépett húsból is tettem rá, egy ilyen fűszeres cheddar sajtot tettem bele, és kikevertem egy egyszerű coleslaw-t. És igazából ennyi lenne maga a hamburgeres téma, majd pedig, mikor mindenki belakmározott, akkor mondtam, hogy várjatok, van még itt valami, és akkor kivettem a tortát, amint látjátok, Edith nagyon-nagyon boldog volt, nagyon elégedett, és szerintem felszelés után is kifejezetten jól sikerültek a rétegek, szerintem szépen sikerült összeállítani. Nem mondom azt, hogy a legprofibb, de egészen tényleg büszke vagyok rá. Úgyhogy ha szeretnétek hasonlót készíteni, akkor majd meg fogjátok a receptet találni. Nekem nagyon
nagyon-nagyon bejött, úgyhogy, amit látjátok Editnek is. Úgyhogy igazából itt ez egy ilyen kis születésnapi fogadtatás lett, és átadtuk neki természetesen az ajándékokat, és természetesen a sírás sem maradhatott el, azt azért nem rögzítettem, vagyis hát igazság szerint rögzítettem, de nem szeretném videóba rakni, úgyhogy nagyon örülök, hogy végül is ezeket találtuk ki, mert azóta is folyamatosan kapom a visszajelzést, hogy imádja a Kindle-ön való olvasást, és hogy mennyire egyszerű, és mennyire kiméli igazából a szemet, és milyen gyorsan halad rajta, és hogy a telefonnal is már milyen jól boldogul, és milyen fantasztikus és szép felvételeket és fotókat tud vele készíteni, úgyhogy tényleg nagyon-nagyon jól sikerült szerintem ez a kis buli. És ahogy említettem, nagyjából 2 hetet voltak itt, és mi egyébként úgy számoltunk ezzel az időszakkal, hogy addigra visszakapom majd az autót, és akkor elmegyünk Szarvasra, elmegyünk Orosházára, akár Békéscsabára, Gyulára, meg így a környékbe egy kicsit körbenéznénk, de sajnos erről le kellett mondanunk, mert hogy nem is kaptuk vissza egészen, amíg itt voltak. Úgyhogy hát itt Szegeden, nálunk, itt-ott, éttermekben, mindenfelé igazából körbejártuk a környéket, amit meg tudtunk ugye lábbal tenni. Azt majd a videó végén egyébként mutatom is nektek, hogy mi hová mentünk, és ezeket a helyeket nektek is tudom ajánlani. Itt pedig már láthatjátok, hogy magára a kamukarácsonyra is néhány nappal, ilyen 5 nappal a születésnapi fogadtatás után elkezdtem felkészülni. Az ünnepi napot megelőző este nekiláttam a mézes kalácsoknak az elkészítésének. Erről egyébként több videóm is van fent a csatornán, mindegyik ugyanez a recept, nagyon-nagyon szeretem, hogyha érdekel benneteket, a leírásban is benne lesz a recept és az elkészítés, de be is linkelem a videót. Ez az egyik legjobb, amit valaha készítettem, gyönyörű lesz sütés után is, és képzeljétek el, úgy voltam vele, hogy hát én erről fogok készíteni egy TikTok videót, csak úgy megmutatom másoknak, mert tényleg elégedett vagyok vele. És képzeljétek el, ennek a TikTok videónak akkora elérése, és olyan hatalmas sikere lett, hogy az hihetetlen. Ilyen 700 000 megtekintés és 40-45 000 like érkezett rá, ami valljuk be, úgy, hogy a TikTok csatornája a Tündérkertnek alig 3 napos volt, valami brutálisan elképesztő. Azóta raktam fel még 1-2 receptet, szintén egész jó elérést tudtam vele generálni, úgyhogy majd szeretnék január környékén arra is egy picit rátérni, de nem tudom, hogyha érdekel benneteket, a leírásban megtaláljátok. Itt pedig láthatjátok, hogy már neki is kezdtem a kis ünnepi játék előkészítésének. Neki is kezdek itt az ünnepi kamukarácsonyi készületeknek. Mondtam, hogy szeretnék valami zsákbamacska jellegű dolgot készíteni, és majd ilyen muffin sütőbe ilyen kis pingpongozást lehet úgymond csinálni. Ehhez vettük ezeket a hungarocell golyókat, mert nincs pingpong labdánk, de ez csak 300 forintba került, amúgy dekorációt készíteni sem rossz. A Sever Centernél lévő, ami ugye Szegeden van, ilyen kínai üzletben vettem a poharakat is, ezt az orrnak való, hát ilyen kis pufit, valamint az édességekből is van olyasmi, amit ott találtunk, és arra gondoltam, hogy főleg ilyen snackeket lehet, édeses, sósat, és majd ilyen számokat fogunk rakni a tetejére, hogyha ugye nem fér bele a pohárba, megcsinálom a kis antennájukat a rénszarvasoknak, rajzolok nekik szemet, ragasztok nekik orrot, és akkor igyekszem ezt minél gyorsabban megcsinálni, 12 darabra gondoltam, mert hogy azt szerintem tök jó szám, és majd a muffin sütő is pont 12 ugye lyukból áll, ha jól rémlik, azt hiszem 12 is ül ki benne, igen, és az a lényeg, hogy lesz olyan, amiben nem lehet nyerni, dobj újra, kimaradsz egy körből, de megmutatom, hogy elkészültem. De igazából sietnem kell, mert hogy ezt most megcsinálom, utána főzök, sütök, takarítok, hajat mosok, és készülök az esti kis bulira, és hogyha valami még kell, akkor elrohanok érte, úgyhogy így néznélek, és szerintem nagyon cuki lesz, de csinálom is. Magának a játéknak az ötlete, tudjátok, ebből a beer-pongból jött, viszont ott ugye nem kifejezetten lehet különböző kis ajándékokat vagy tombolákat nyerni, de én úgy voltam vele, hogy azért legyen neki egy ilyen kis izgalmas része is, ezért ugye a kis
kupák, kis rénszarvasok alá rejtettem el a különböző számokat, illetve konkrétan kis édességeket abban az esetben, hogyha valakinek ugye nem sikerülne számot dobnia, azért legyen alatta valami. Ide kipakoltam nagyjából az asztalra, hogy mikre lehet gondolni, de ugye nem akartam édességeken kívül kifejezetten más tárgyi ajándékokat venni, mert először még azon is gondolkodtam, de utána úgy voltam vele, hogy tényleg Editék nem kifejezetten tudnák hazavinni ezeket az apróságokat, ezeket pedig még volt egy hetük, úgyhogy bárki könnyedén, nyugodtan meg tudta enni, és az volt a lényeg, hogy előkészítettem ezeket a rénszarvasokat, minden rénszarvashoz raktam egy-egy desszertet, és minden rénszarvas alá, vagyis nem mindegyik alá, csak mondjuk 8 alá, berejtettem egy-egy számot, ezeknek a számát itt láthatjátok a kis desszerteken, kis nyereményeken is, és amikor dobott az ember a kis labdácskával, belement egy muffin lyukba, akkor kivette a számot, megnézte, hogy mondjuk ez éppen a 9-es, és utána kinyitotta a 9-es rénszarvast, ugye felemelte a kis kupát, talált alatta egy desszertet, ugye ez fix volt, és utána pedig, hogyha szerencsés volt, akkor találhatott alatta egy újabb papírkát, amit ugye ebből a tasakból adtam én elő, ez éppen egy forró csoki, de itt csak egyébként megmutattam nektek. Megmondom őszintén, nekem este annyira nem ment jól ez a játék, de nagyon jókat szórakoztunk, annak ellenére, hogy úgy gondoltam, hogy pillanatok alatt teli fogjuk dobálni, és vége a játéknak, hát ez vagy fél óráig tartott, mert nem ment senkinek túl könnyen. És itt pedig láthatjátok, hogy kamukarácsony révén úgy voltam vele, hogy én felállítom a fát is, és kipakolom az ünnepi dekorokat, mert mégiscsak így van neki hangulata, mert ugye fotókat is készítettünk, minden ehhez hasonlót, de egyébként a fának csak az előső részét díszítettem, mert hogy a saját karácsonyunkon nem ilyen kinézetű, nem ilyen színvilágú fára gondoltam, de szerintem most egyébként egészen jól nézett ki, de hát ez csak a fele, úgyhogy majd az ünnepi saját díszünket is megmutatom nektek. Itt láthatjátok, hogy a mamaféle sóspogácsának is neki kezdtem, mert látni fogjátok, hogy itt is majd lesz egy desszert, ami szintén málnás pisztáciás, mert hogy ezekből vásároltam be én itthonra alapanyagokat, és úgy voltam vele, hogy mindenki szereti a málnás dolgokat, mindenki szereti a pisztáciás dolgokat, akkor most 5 nappal az előző után nem lesz az annyira brutális, és egyébként jól is sikerült. A háttérben látható ilyen olajbogyós tálat Edittől kaptam, ezt még ő vette évekkel ezelőtt Görögországban, egy kézműves darab, de mondta, hogy nagyon szívesen nekem adná, úgyhogy azóta majdnem minden nap használni szoktam, vagy a gyümölcsöket rakom bele, vagy hasonló ilyen kelesztéshez, dogasztáshoz szoktam belerakni, és a mamának a pogácsáját is meg fogjátok találni, mármint a receptjét a leírásban, évekkel ezelőtt ezt is feltöltöttem, itt éppen egy hajtogatást mutattam, mert 3-szor kell fél óránként áthajtogatni, és utána nagyon szép kicsit ilyen levelesre sül, annak ellenére, hogy a rétegekben ugye nincs külön vajazva, és a mostani pisztáciás recept az csak így taláromra készült, mondhatni, mint az előző, de itt azért még annyit sem mértem, mint ott, mert ugye ez egy ilyen kis babapiskótás, hamis tiramisu jellegű dolog lett. Volt itthon nekem ez a jó minőségű pisztácia pasztám, ez ilyen 100%-os, iszonyatosan intenzív, pörkölt, kellemes pisztácia íze van, semennyire nem édes, tehát hogy ezt most kanállal valaki megkóstolná, nem biztos, hogy elájulna tőle, de belekeverve bármilyen krémekbe, szószokba, öntetekbe nagyon jól illik. Én a cukrász diszkontban vettem, ilyen 4-5 ezer forintba került, és elég sokáig elegendő volt, fél literes mennyiséghez nagyjából 2 evőkanállal kell adagolni, és itt az utolját már egyébként elhasználtam. 2 darab ilyen 200 grammos habtejszínt egy 250 grammos mascarponével ugye kihabosítottam, néhány evőkanál porcukrot raktam bele, raktam hozzá 2 evőkanál pisztáciakrémet, és igazából ennyi lenne maga, ami belekerült, és akkor még egy kevés pisztáciakrémet kikevertem a másik krémmel, hogy egy kicsit sötétebb legyen a színe. Ennyi a lényeg, hogy egy kicsit meg tudjam így csíkozni, dekorálni a tetejét, és a tortához hasonlóan kicsit így összetörve, meg ilyen nagyobb darabokba a fagyasztott málnát rádobtam, kevés mentalevéllel még így megdekoráltam, és nagyon-nagyon szép lett, szerintem nagyon-nagyon finom. Itt pedig már láthattátok, hogy minden készen állt a vendégek fogadására. Előző nap ugye
elkészítettem a mézes kalácsokat, azzal nem kellett foglalkoznom, kisültek a pogácsák, úgyhogy ezeket mind-mind ki lehetett rakni az asztalra. Egy ilyen kis egyszerű sajtválogatást, kis pirítóst, meg hasonló dolgokat raktam az asztalra, kis desszertekkel, kis finomságokkal, mert úgy gondoltam, hogy így a mézeskalács dekorálás előtt ez kiváló, ilyen kis egyszerű fogás, addig a sütőben szépen elkészül majd ez a csirkemell, amit fekete erdei sonkával betekertem, és betöltöttem a belső részét ilyen fetás, sajtos kis aszaltszilvás dologgal, és annak azért kellett idő, mert nagy mennyiség, sok zöldség is volt alatta, úgyhogy először egy órát lefedve sütöttem, de egyébként a hasonló receptje ennek is felkerült így az ünnepi készülődős videókba, de ezt a pontosat is meg fogjátok a leírásban találni. Szóval azt beraktam a sütőbe, azzal nem igazán kellett foglalkozni, köretnek pedig burgonyapürét készítettem, ezt szerintem mindenki el tudja képzelni, és a mézes kalács dekoráláshoz pedig összeraktam egy nagyon egyszerű gyümölcsös forralt bort, hát egy liternyi bort, egy ilyen fél liternyi almalével, ilyen szűretlen, ilyen frissebb jellegű almalével összeöntöttem, került bele néhány bio narancs, raktam bele ánist, szegfűszeget, fahéjat, ízlés szerint lehet egy kis mézzel, vagy pedig cukorral édesíteni, hogyha valakinek kellene még így az almalé mellett. Mi egyébként nem szeretjük kifejezetten a borokat, nem vagyunk hatalmas nagy rajongók, úgyhogy a forralt bort is inkább csak ilyen fűszeres italként szeretjük, azért is rakok bele egy kevés almalevet, mert egy kicsit gyümölcsösebb, kicsit ilyen számunkra finomabb, de tudom, a nagy borrajongóknak ez biztosan sértés, már lehet, hogy maga a forralt bor is az, de a lényeg, hogy nekünk ez így tetszett, hogyha szeretnétek, próbáljátok ki, és akkor itt láthatjátok, hogy kipakoltam a mézes kalácsokat, készítettem jó néhány tasak írókát, saját receptem, vagy hát majdnem minden hasonló ilyen tojásfehérjés, dekoráló máz ugyanolyan. A lényeg, hogy van erről is fent, ugye a mézes kalács videós tartalmamban recept, elkészítés, de most is meg fogjátok találni a leírt arányokat. Úgyhogy miután szépen kidekoráltuk a mézes kalácsokat, közben zenét hallgattunk, ilyen kis ünnepi zeneválogatást, utána említettem nekik, hogy van egy kis meglepetés játék, rátértünk, és utána pedig jöhetett a vacsora, és nagyon-nagyon kellemesen és jót szórakoztunk egyébként ezen a kamukarácsonyon. Itt pedig láthatjátok, hogy hová mentünk, és miket csináltunk abban a 2 hétben, amíg itt voltak Editék. Ezek a kedvenc helyeink, ezeket tudom nektek is javasolni, hogyha Szegeden jártok, a Kávészömet, a Sweet Pandát, a Fekete Bárányt, az Emmarost, ezek mind olyan helyek, ahol kiváló, nagyon-nagyon finom ételeket, kávékat vagy italokat tudtok vásárolni. Az olcsóbbtól egészen a magasabb árig vannak ezek a helyek, de mi nagyon-nagyon kedveljük, úgyhogy ha tényleg erre jártok, vagy esetleg itteniek vagytok, de még nem ismeritek ezeket, akkor nézzétek meg, mert egészen különleges és jópofa dolgok is kaphatóak. Például az Emmarosban kipróbáltuk ezt a Dubai csokis croissant-szerűséget, megmondom őszintén borzalmas volt, úgyhogy ezt nem feltétlenül ajánlom, de a ramenjük, amit láttatok, az valami hihetetlenül finom volt, azt javaslom, próbáljátok ki, illetve ezt már sokszor mutattam nektek, ezt a Family Market, ilyen kis ázsiai boltot, ahol a kis különlegességeket, az extrákat szoktuk megvenni. Ezt a kis fűszert, ezt a tonkababot egyébként a BioCity-ben vettem. Szintén nagyon szeretem használni. A tápióka bogyók az ázsiai boltból vannak, kis mocsik, ezek is szintén onnan vannak. Úgyhogy hát ilyen kis kulináris, gasztro, ilyen együtt töltött 2 hetet tudtam igazából kitalálni, de Edith és a párja is nagyon szereti, Zoli, ezeket a hasonló dolgokat, úgyhogy szerintem ők is boldogok voltak és elégedettek voltak. Úgy gondolom, hogy jól kitaláltam én a kis programokat, kis ötleteket, kis recepteket, úgyhogy remélem nektek is esetleg tudok ezzel egy kis inspirációt, kis ötletet adni, és még utolsó nap este áthívtuk őket vacsorára, és mondtam Edithnek, hogy megmutatom neki, hogy szoktam ilyen töltött koreai tésztabagyukat készíteni, ilyen mandukat, nektek is mutattam már, egyébként fent van a csatornán szerintem több receptje is, de a leírásba szintén berakom nektek, hogyha valakinek megtetszene.
Nagyon-nagyon egyszerű az elkészítése, a tésztája sem egy nagy ördöngőség, kézzel is könnyedén megformázhatóak ezek a kis batyuk, nagyon könnyű maga a szósz is, amit hozzá kikevertem, úgyhogy nagyon tetszett neki is, kipróbáltuk egyébként a tipikus ilyen sült változatát, valamint a főtt változatát is, az is nagyon finom lett egyébként, úgyhogy hát másnap ők hajnalban utaztak is vissza, úgyhogy én így este pihenés gyanánt, így a cicákkal együtt egy kis olvasást, illetve egy ilyen kis új arcmaszkot próbáltam ki, amiben úgy nézek ki, mint egy kis démon, úgyhogy légy szíves, ne ijedjetek meg, minden arcmaskos ember így néz ki, úgyhogy erre kell számítanotok. Úgyhogy én nagyon-nagyon jól éreztem magam ebben a 2 hétben, és remélem, hogy Editéknek is tetszett, és hogy hamarosan ismét fogunk tudni találkozni, esetleg náluk Portugáliában, vagy ismét nálunk, úgyhogy remélem, hogy jót szórakoztatok, tetszettek a receptötletek, a kis inspirációk, kis karácsonyi játékos elgondolások. Ha bármi kérdésetek lenne, komment szekcióban várom őket, és ahogy említettem, vagy 15-ször ebben a videóban, minden fontos információt és receptet a leírásban fogtok találni, úgyhogy kellemes ünnepi karácsonyi felkészülést kívánok nektek is, tudjátok, hamarosan újra találkozunk, addig is, sziasztok!